A rendezvény fővédnöke dr. Navracsics Tibor, közigazgatási és területfejlesztési miniszter. Én polgármesterként nagyon nagy örömmel fogadtam azt, hogy ebben az évben Karcag adhat otthont ennek a nagyon színvonalas és nagyon neves rendezvénynek, ahova az ország számtalan pontjáról, minden kis és nagy településéről természetesen várjuk az érdeklődőket, a polgármester kollégákat, és kíváncsian várjuk azt, hogy idén kikapja a díjat. Karcag a Nagykunság fővárosa, a Kunok földje. Az elmúlt esztendőkben a keleti régió egyik dinamikusan fejlődő városa lett. Fontos elkötelezettsége a városvezetésnek a magyarság és a régió kulturális és történelmi múltjának ápolása. Ennek legújabb jele a rendezvényhelyszín, a Karcag Kincse Művészeti és Konferencia Központ. A polgármesterek között ki az, akit még jobban kedvelnek, akit értékelik a szavazók, az állampolgárok a munkáját, kevés ilyen rendezvény van, talán nincs is, unikumnak lehet ezt a rendezvényt nevezni. És mindenképpen kitűnő rendezvény, hiszen a polgármesterek foglalkoznak a saját településükkel, de kevés olyan alkalom van, amikor akár az ország két végéből polgármesterek meg tudják az információkat osztani egymással, a tapasztalatokat, meg tudják ismerni egymást, és ez a rendezvény egy ilyen rendezvény. És hát a szponzorok nem véletlenül jelentkeznek ezekre a rendezvényekre, hiszen azok szponzorálják ezeket a rendezvényeket, akik kapcsolatban vannak az önkormányzatokkal, akik mindennapi munkakapcsolatban vannak az önkormányzatokkal, és ebből is látszik, hogy a cégeknek is fontosak az önkormányzatok, fontosak a polgármesterek, és fontosak azok a rendezvények, ahol egymással tudnak akár kötetlenül beszélni. És mindenképpen büszkeség számomra, hogy Karcagon kerül megrendezésre ez a nívós országos rendezvény, és én arra is büszke vagyok, hogy az előző évben Szepesi Tibor polgármester úr volt az év polgármestere a szavazás alapján, és jobb helyeket lehetett volna találni, de mégis a karcagi kulturális központ, ahogy mi mondjuk a Sámán dob, egy kitűnő alkalom lesz arra, hogy kulturált környezetben, különleges környezetben a polgármesterek, a cégek, a döntéshozók tudjanak találkozni oldott formában. A városvezetők évente megrendezésre kerülő találkozóját az ötletgazda Szvéra 1995 óta rendezi meg. 29. alkalommal rendezzük meg ezt az eseményt, így az önkormányzat területen ez a legnagyobb hagyománnyal rendelkező rendezvény Magyarországon. Erre nagyon büszkék vagyunk. Azért találtuk ki, hogy informális terepet adjunk a politikusoknak, legyenek országos vagy helyi vezetők a találkozásra, a kapcsolatépítésre, ami nagyon fontos. Ebben az esztendőben különleges az időpont, hiszen a választás után vagyunk, az önkormányzati után, de október 1-től lépnek hivatalba a újonnan megválasztott vagy most megválasztott testületek. Ezért mindenkit invitálunk, azokat is, akik régóta regnálnak, és azokat, akik csak ebbe a nehéz munkába most fognak belépni. Tehát mind az korábbi, mind az új vezetőket a környékre, az ország minden részéből nagy-nagy szeretettel várjuk. Mit kínálunk? Azt kínáljuk, hogy Dukay államtitkár úr elmondja majd, hogy az önkormányzatokra milyen feladatok hárulnak az elkövetkező időben. Meghívtuk Varga Mihály pénzügyminiszter urat, hogy ez ezzel kapcsolatos kormányzati álláspontot vagy a lehetőségeket vázolja föl. Reméljük, hogy a meghívásnak eleget tud tenni. Ezen kívül nagyon fontos, hogy az ország meghatározó cégei állnak a rendezvény mögött. Az eseményen átadják a Szféra által alapított az év polgármestere, év alpolgármestere és az év jegyzője díjakat, melyeket azok a városvezetők kapják, akik a polgárok szavazatai alapján leginkább kiérdemelték a lakosság megbecsülését. A szavazás a www.sferaeuropa.hu honlapon lehetséges, ez nem a reklám helye, hanem egy fontos információ. Augusztus 1-től augusztus 31-ig lehet szavazni, egy mailcímről egy szavazat adható le.
Ennyit kell tudni, és utána majd érdeklődéssel várjuk, hogy kit köszönthetünk. Egy viszont nagyon lényeges az elmúlt évekhez viszonyítva, hiszen a rendezvénynek az időpontja különleges, ezért azokra a városvezetőkre lehet szavazni, akik június 9-én hivatalban voltak, hiszen mindig visszatekintünk, és a választók is a visszatekintés alapján adják le a voksukat. A díj Szász Endre linómetszete. Szavazni kizárólag a rendezvény honlapján a www.szféraeuropa.hu oldalon lehet 2024. augusztus 1-től augusztus 31-én éjfélig. Egy mail címről egy szavazat adható le. Idén azokra a városvezetőkre adhatók le érvényes szavazatok, akik június 9-i választáskor hivatalban voltak.